Ó, én édes hazám, te jó Magyarország, ki kereszténységnek viseled pajzsát, viselsz pogányvérrel festett éles szabját, vitéznő oskola, immár Isten hozzád. Püspök úr, a tábori lelkészi szolgálatnak hazánkban erős és mély gyökerei vannak. Ez, mint sok minden más, a háborút követő időszakban megszűnt, és a rendszerváltás után újra kellett építeni. Önnek, mint aki dandártábornokként tábori püspöke volt a Magyar Honvédségnek, mit jelentett ez az építkezés, ha részt benne lennie, illetve nagy általánosságban mivel telik egy tábori püspök szolgálata? Hát fussunk neki, mert a kérdés ellen több rétegű. Ugye a legelső magyar tábori lelkész, ha megkérdezem, vagy visszakérdezek. Rossz voltatok. Én mondjuk Kopisztánra gondoltam hirtelenjében, akinek tudjuk a nevét, és ebben 48-46, meg 1400. Igen. De valószínűleg a középkorban ez a lovagi megközelítés, és szerint a honvédelem és az egyház az nem párhuzamos valóságok, hanem összetartoznak. Tehát biztos, hogy a katonák lelkével már az átlágok alatt is törődtek. Most protestáns tábori lelkészből a legrégebbi, akiről tudunk, az szintén nagyon régi, hiszen a győri gyülekezet, ahol valamikor lelkész voltam, 1541-ben úgy jön létre, hogy ez Budaöreste, amikor a Habsburgok azt mondják, hogy az ördög, vagy akár a protestánsok, csak védjen meg valaki minket a töröktől. Tehát Győrbe hoznak német katonákat, és az ő lelkészük, Magdeburgi Joachim, a német reformáció mondjuk második nemzedékének egy tagja, alapítja meg a polgári gyülekezetet is. Tehát idestova lassan 500 éve, hogy biztos, hogy volt protestáns tábori lelkész Magyarországon. Ugye a augsburgi vallási interima quis legius religio, aki a hatalom azért a vallás, ugye az látszólag egy nagyon lelketlen intézmény, hiszen az alattvalókat vallásváltoztatásra kényszerítik, egy nagyon pragmatikus intézmény, egyetlen földesúr sem kénytelen jobbágyait kivégezni, hiszen kifizetne adót neki meg a császárnak vagy a királynak. Ugye az Magyarországon annyira markánsan nincs érvényben, de azért amikor vannak földesurak, akik katolizáltak, akkor azért a jobbágyaik is követték őket, de vannak olyanok is, ahol a várúr udvari papja az bizony protestáns. Szervezetszerűleg a 1848 előtt megjelenik a felvilágosult abszolutizmus, amikor Lombardiában állomásoznak magyar katonák, protestánsok, és akkor Ferenc császár környezetében felmerül az a kérdés, hogy az évente egyszeri gyónást, hogy a katolikusoknál egy kötelező, a protestánsok is annyira szüksége van, hogy többre nem tudjuk, de biztosan is ziher, biztosítandó, alkalmaznak 2 papot, akik még protestáns lelkészek egy olyan régióban, ahol egyébként még abban a pillanatban nem nagyon működik protestáns gyülekezet. 48, ez a klasszikus magyar szervezetlenség, ahol a lelkészi szolgálat önkéntes. Tehát előfordulhat, hogy egy gyalogezrednek 3-4-5 papja van, mert annyian jelentkeztek, és nincs egy olyan koordináló pont, ami azt mondja, hogy urak, jön már szekérre 3 és menjen el 10 kilométert, vagy 8 mérföldet, mert az ott lévő huszároknál egy pap sincs. Tehát ez egyébként ugye tudjuk, az önkéntességnek mindig vannak ilyen esetlenségei. Aztán Ferenc József az, aki Solferino és egyebek után azért érzi, hogy kéne a protestáns katonákkal is törődni, és hirtelen 4 evangélikus és 4 református tábori lelkészi státuszt szervez.
2 Bécsben, 2 Pesten, az evangélikusok Szebenben és Krakóban, a reformátusok Prágában és Zágrábban. Na most hát ugye ez egy ilyen Bregenztől Bukovináig és Sziléziától Dalmácia délig tartó birodalomban, hát nem a Fleckendecken, ahogy a német mondaná, területlefedő megoldás, ezért a közigazgatásban rendkívül nagyvonalúan 50% státusznövekedés lesz, ez a statisztika szépsége, tehát 6-6, ami persze megint csak nagyon távol van az igényektől, hiszen ezek a kollégák úgy tesznek meg 15 000 kilométert évente, hogy a gőzvasút vagy a gőzhajó már a luxus, hanem lóháton, szekéren, gyalog. Ugye most a monarchia katonai szervezetében az az izgalmas, hogy minimum 6 párhuzamos valóság van, a közös hadsereg, a császári királyi osztrák, a királyi magyar honvéd, plusz a 2 népfölkelő és hadiflotta. A flottánál tiszta a helyzet, ott szinte minden lelkész horvát, szerzetes és katolikus. Bár tudjuk, hogy a flottában, ugye még a parancsnoki karban is vannak protestánsok, lásd Horthy. A többinél ugye a katolikusok egy nagyon intenzív szervezettel rendelkeztek, ezred lelkészekig, nagyon sok kiképzett ember volt, aki 8-10 év után visszament a civil egyházmegyébe, tehát behívható volt. A protestánsoknál, aki elment tábori lelkésznek, nagyon kevesen kerültek vissza a polgári egyházba, ezért nem volt nagyon mozgósítható tömeg, hogy kit hívjanak be. Ezért aztán ki is alakul az első világháborúban olyan helyzet, hogy egy csomó protestáns katona katolizál, hogy hónapokig feküdtem a kórházban, és a saját sebesültem, és a saját papom nem nézett rám, bezzeg a plébános jött minden nap, hát a saját papom 100 km sugarokörben nem volt, erről nem biztos, hogy tudott. Egyébként a Ferenc Jóskai struktúrának az az érdekessége, hogy a katolikus szervezeten belül egy görög katolikus, ugye főképp a Galícia, de azért részben a Magyar Királyságban lévő katonák is indokolták ezt, egy ortodox, és egy csak háború esetén működő zsidó ág mellé, még tábori imánok is jöttek Bosznia okupációja után. Tehát a mai kicsit negatívan használt kifejezés a multikulturális, de ugye a monarchia eleve ez, soknyelvű és nagyon sokféle vallás és egyéb kultúrát hoz, és ezt a hadsereg leképezte. Az első világháború után a monarchia felbomlik, például a Kokert Ausztriában nincs is 55-ig, tehát a második köztársaságig új tábori lelkészi szolgálat. Magyarországon a 2 protestáns egyház végül is úgy dönt, hogy egy közös szolgálatot állít föl. Vannak ötletek arra, hogy egy szervezet mindenkinek, de ezt az állami vezetés is kicsit túlzásnak gondolja. Meg most a 2 világháború közt, igen. Ugye a katolikusoknál az első tábori püspök egy ferences szerzetes, Zadravec, aki a frank hamisítás után lemond erről a tisztségéről, a másik ház pedig 45-ben külföldre távozik és való Bajorországban kórház lelki gondozóként szolgál tovább. A protestánsoknál egy kiművelt és patika mérlegen létrehozott egyházi új szerkezet van, mint ilyen természetesen nem elég flexibilis, ami azt mondja, hogy protestáns katonai egyházközségek vannak, ahol általában a hadtestek székhelyén, tehát először van 7 vagy 8, ahol a evangélikus, a lelkész református, a gondnok és fordítva, a püspök református, és ebben a korszakban végig református volt és személyében, akkor a hivatal vezető zárójel helyettes az evangélikus, ez nagyrészt Balikó Lajos, kőszegi lelkész volt előtte, és ezért a főgondnok, akit a kormányzó, mint legfőbb hadúr nevez ki a legmagasabb, tehát a 3 csillagos tábornokok közül mindig egy evangélikus, meg evangélikus helyettes, meg értelemszerűen református, és ez például János Gusztáv is éveken keresztül. Na most ezt a szervezetet is ugye eléri a háború,
elég jelentős számú áldozata van a kollégák közül, ha már Sopronnál tartunk, ugye Urbán Ernő, kiváló teológus, aki való az Uriviát törésnél vesztik nyomát, hát nyilvánvaló, hogy ott hal meg, és még lehetne jó néhány nevet mondani. Ez a szolgálat egyébként az ország bővüléssel bővül, nem csak abban az értelemben, hogy ortodox lelkész is itt lesz, de még unitárius is a kolozsvári helyőrségben. Teológiailag ez egy mindig izgalmas kérdés, hogy ők protestánsok, vagy a keresztény keretek közben vannak, de a katonai közigazgatás nem szokott ilyen cizellásokat tenni, azt mondta, hogy oda tartozik. És ez a szervezet igazából nagyon izgalmas kérdés, hogy meddig áll fönn, mert a háború után még működik, tehát még a demokratikus hadseregben is vannak lelkészek, vagy én, hogy lelkész nevelőtiszt. A tábori püspököt igazolják és nyugdíjazzák, amúgy életkor alapján bőven 70 fölött van, tehát semmi rendkívüli benne. Viszont ekkor az állam előveszi a sülyeztőből. Simonides Lajos volt nagybörzsönyi lelkész, aki az 1919-es tanácsköztársaságban végzett szerepe miatt, vesztés miatt kikerült a lelkészi karból, és az állam őt hozza be tábori püspöknek, miközben a tábori lelkészi szolgálat mozgástereje egyre inkább csökken, a megőrült állásokat nem töltik be, tehát szalámi taktika folyik itt is, de nincs nyoma annak, hogy a tábori lelkészi szolgálatot de jure feloszlatják. Egyszerűen csak kikerül a könyvekből. És hát, hogy aztán eltelik egy hosszú időszak, amikor a hadsereg és az egyház között semmiféle kontakt nincs, aztán jön az, amikor már teológusok laktanyába kerülnek, és ezért az előjárók bejöhetnek az én nemzedékemnél még csak vasárnaponta szigorúan ellenőrizve a látogatási időben. A 8-10 évvel fiatalabb csapatnál már kiképzési idő után. Aztán a 90-es évek elején kezdődik az, hogy a honvédség és akkor még a sorkatonák miatt a haderősség keretében legyen valami. És hát ugye 94 az, amikor létrejön a 4 akkor történelminek nevezett egyház közreműködésével 3 szolgálat, a katolikus, a protestáns és az izraelita. El kell, hogy mondjam, hogy ma is ugyanaz a keretszabályozás érvényes, mint akkor, ami természetesen ma már nagyon meghaladott. Tehát azt mondja, hogy 1000 főre jut egy tábori lelkész. Ez egy 90-100 ezeres sorozott hadseregnél mást jelent, mint egy negyed akkora a hivatásos állománynál, amikor a helyőrségek a moztatók maradék nélkül 1000-rel, tehát van 5 laktanya áll 800 fővel, 4-nek jár lelkészi hely, 1-nek nem, melyiknek nem. És hát 94-ben még a magyar haderő csak az ország határon és azon belül volt. Még nem voltak missziók sem, ma már nagyon közelének tűnő Bosznia vagy Koszovó, semmilyen távoli egzotikusok, mint mondjuk Afganisztán, Irak. Ami azt jelenti, hogy mára a lelkészi szolgálat igénybevétele sokkal inkább megnőtt, hiszen aki kimegy egy fél éves misszióból, most csak durva számokat mondok, annak kell 3-4 hónap felkészítés. Utána van még némi visszaszoktatás, és még ki kell venni azt a szabadságát, amit nem tudott kivenni abban az időben. Tehát ez bő egy esztendő gyakorlatilag, mire a béke körülményekből visszatér valaki a béke körülményekben. Na most, ha ez azt jelenti, hogy amikor én voltam a püspök és voltunk 13-an, már csak 11 idő után, akkor, vagy 11-en, akkor az azt jelentett, hogy 3 évenként szinte mindenki ment misszióban. Na most ha 3 évből 13-14 hónap elment erre,
akkor maradt 22 hónap a normál szolgálatra. És hát ez azt is jelentette, hogyha egy olyan helyőrségből ment el a lelkész, ahonnan a saját katonáival volt a misszióban, akkor az az itthoni munkának egy pozitív hozadéka volt, hogy kialakult egy intenzív kontaktus az embereiddel, de hát nem lehetett mindig a vásárhelyi tatai debreceni kollégát küldeni, hanem mondjuk a légierőnél lévőket is be kellett forgatni, akiknek ez a hozadéka nem volt meg ilyen primár módon elsődlegesen. Másodlagosan, ha ugyanaz a dandár váltotta önmagát, akkor a lelkésznek nem lehetett azt mondani, hogy figyelj, húzz még rá egy-két időszakot. Tehát ez mindenképpen egyfajta aránytalanságot jelent. A másik, hogy például a jogszabály azt mondja, hogy ebből a kontingensből kell ellátni a katonai egészségügyi intézményeket. Harmadik, hogy háborúban minden ezred vagy dandár kötelékébe kell egy tábori lelkész. Most a nemzetközi gyakorlat azt mutatja, mondjuk a finneké, akik azért egy elég jól szervezett hadsereg, és még sorállományú lelkész is van zárójeles, meg tehát lelkészből is van sorállomány, nem sok, mondta a tábori püspök, évente 40-60, és alig van 400 beívható tartalékoson, zárójel bezárva. Tehát ott minden zászlóajnak van egy saját papja. Aki egyébként a zászlóajban a harmadik ember, mert ha a parancsnok vagy ott, és utána a tőfakjegyben a helyettes bármi miatt akadályoztat van, akkor a lelkész vezeti a védelmet, nincs is a Genfi konvenció alatt. Az amerikai vagy a brit hadsereg is szintén a zászlóaj kötelékben gondolkodik, mert azért mégiscsak a zászlóaj az, legalábbis szárazföldön, ami kötelékként mozog. Tehát ilyen szempontból... És ez kisebb egység is sokkal egyszerűbb a személyes kontakt. Hát azért jó, de mondjuk egy mindennel felszerelt lövészzászlóaj azért az fölötte van a 6-700-nak is. Tehát nem sokkal van az 1000 alatt, csak annyival, amennyivel mégiscsak... Igen, arról nem lesz, hogy mindenki a nagyrészt mindenki evangélikus látott. Persze, de az ott egyszerűsíti is a képletet. Tehát ugye ez mindenképpen előbb vagy utóbb egyfajta szervezeti átgondolást fog igényelni. Hiszen az is nyilvánvaló, hogyha valaki egy 30 évet elhúz a tábori lelkészű szolgálat keretében, akkor a 3 éves ritmusban 10 misszió, azt egy család is nagyon nehezen viseli. Igen. De tehát azért nem csak a szervezettséggel vagy a rendszerrel vannak hiányosságok, ha lehet így mondani, hanem itt is tetten érhető az általános lelkész hiány, mint ahogyan ez a normál egyházban. Az általános lelkész hiány kifejezésen vitatkoznék. Tehát én azt gondolom, hogy gyülekezetben potenciálisan nincs üres lelkészi helyünk, olyan gyülekezetben, ami életképes. Tehát az, hogy X egyházmegyében van 20 jogilag önállónak kikiáltott gyülekezet, és évek óta 12 van betöltve. Ez azt jelenti, hogy ennyi lelkészt tudnak munkával és fizetéssel ellátni. Ergo, hogy nincs lelkész hiány. Szakpályákon, tehát mondjuk tábori lelkészből most is van, börtönlelkészből is van, ebben a pillanatban üres helyünk. Az iskola lelkészi helyek is nagy részt fel vannak töltve. Tehát én inkább azt gondolom, hogy a nem megszokott, vagy a nem normál gyülekezeti státuszokhoz képest van. Hát akkor fogalmazunk úgy, hogy ahhoz, hogy mondjuk több tábori lelkész lehessen, hogy az egység szinten is meg tudjanak jelenni, ahhoz mégiscsak több lelkészre van a szüksége. Nem, először több álláshelyre. Értettem. Tehát itt ugye vannak államok, ahol vagy például dán kollégák mondták, hogy ők nem értik a mi problémáinkat, mert Dániában minden lelkészt a vallásügyi minisztérium fizet. Ezért ha valakinek úgy jön ki, hogy ő 25%-ban gyülekezet, 25%-ban kórház, 25-ben iskola és 25-ben honvéd, semmi probléma, megvan a munkaideje. És egy központból jön a bér, nálunk pedig ezek mind különböző alkalmazási jogviszonyokat jelentenének. Tehát nálunk ez egy picit bonyolultabb a helyzet. Most ugye az is izgalmas kérdés, hogy Bocsánat, hogy ugye ilyen bonyolult volt, hogy idézzem önt,
a két háború közötti időszakban is, vagy éppen a monarchia idejében, vagy ez a rendszerváltás óta eltelt időszaknak a hozadéka, hogy így alakult ki újra a rendszer? Bármilyen öreg vagyok a monarchiára, már ilyen szempontból nem emlékszem, de viccet félretéve, akkor 6 állás volt, amit 4 evangélikus és 2 református egyházból kellett betölteni, tehát ezt azért előbb és nagyobb számokból, tehát ezt valószínűleg meg tudták oldani. 6 evangélikus és 6 református státusz, tehát mondjuk 5 évente kellett egy embert az osztrák, a magyar, a szász és a bosnyák evangélikus egyháznak erre a feladatra delegálni. Tehát ez egy picit más helyzet volt. Ugye a horthy korszak elején, amikor a trianoni létszám megvolt, hogy mekkora lett a hadsereg, akkor ez a tábori lelkészi státuszokat is generálta. Voltak pillanatok, hogy 3 evangélikus lelkész volt, akkor, amikor éppen volt egy bizonyos lelkész túltermelés az egyházban. De ez a lelkész túltermelés, ez kitart mondjuk a idősebb nemzedékként a 60-as évek közepéig. Tehát apám, akit 58-ban szenteltek, a 430. lelkész volt a népsorban. Nekem 89-ben, én a 270. És nem azért ennyit ugrottam, hanem az volt a lista vége. Most 360 körül van a lista vége. Tehát azért ugye a létszám növekszik. Tehát ez nagyon összetett kérdés, hogy mit szeretnénk, vagy ez is izgalmas, hogy a határőrség végig szerepelt a feladatainkban, és sosem sikerült főállásban a táborlelkészi állást szervezni. Függetlenül éppen milyen színű miniszter volt, aki a határőrségért felelt. És neki tartozok, amit mondom. Értektelenség mondjuk a legfinomabb szó. Mondjuk 95 táján még nem látszott, hogy mikor szűnik meg a határőrség, mondjuk hogy egy 10 év múlva. Igen, például az organizációs volt eltelt időszakban, finoman fogalmazva, meglehetősen túlterheltek a tábori lelkészek. Biztos, hogy egy részük, aki lelkiismeretesen dolgozik, az túl van terhelve, hiszen ha azt mondjuk, hogy az én időmben volt egy ilyen koncepció, hogy minden katonai alakulatot valamelyik lelkészhez hozzárendelünk. Na most, hogyha ez azt jelenti, hogy egy helyőrségen belül van, akkor ez megoldható. De ha azt mondod, hogy a vásárhelyi kollégát bízzuk meg azzal, hogy néha megnézi a békéscsabaiakat is, az mégiscsak becsülettel 90 kilométer. Nem kérdés. Tehát egy normál látogatás is 3 úton töltött óra. Igen. Meg ha helyettesíteni kell, tehát ha mondjuk a vásárhelyi kollega éppen kint van Balkánban, vagy bármelyik misszióban, akkor Debrecen, vagy Kecskemét, vagy Szentes, ha éppen mindegyik be van töltve, és egyik sem készül fel, kell, hogy ellássa a feladatot. Tehát ez ilyen szempontból volt izgalmas. Akkor azt jelenti, hogy ennek a tábori püspöki szolgálata, ha nem is jó rész, de azon is bőven telt, hogy az ebbéli kereteket igyekezett egy kicsit tágítani, vagy lazítani, nevezzük, ahogyan tetszik. Hát ha nagyon finom vagyok, akkor bizonyos években a fáradozás azon volt, hogy ne szűkítsék a kereteket. Tehát bővítésről nem volt szó, költségvetésről. Tartani kellett az állásokat. Igen, hogy az elért pozíciókat. Tehát ezek voltak olyan pillanatok, amikor Magyarország 2 oldalára leépítette a szárazföldi erejét. Most indulunk ebből fölfelé, de még pont van előttünk szép terep. Tehát én azt gondolom, hogy az volt izgalmas, hogy a katonai képzésben, oktatásban lévő intézmények, vagy az első, második vonalban lévő alakulatok lelki gondozására tesszük a hangsúlyt, nem mindegyik nem lett. Igen. Ennél fogva mondjuk így a túlterheltség, az fakadt abból is, hogy egyébként az állomány részéről lett volna, vagy annyira erős az igény, vagy volt az igény, vagy esetleg ma is az igény a lelki gondozásra, hogy az esetleges túlterheltség már csak ebből is származott a távoli lelkészeknél. Én azt gondolom, hogy az állományok
békekörülmények közt a saját helyőrségében, annak van intenzíve a lelkipásztori igény, aki nem otthon van. Tehát aki az ország dominánsan észak-keleti részéről, de mondhatnám bizonyos helyszínekben a Dél-Dunántúl is, elmegy a nagyobb helyőrségekbe, Kata, Debrecen, Vásárhely, Szolnok. Aki havonta egyszer jut haza. Azzal szemben, aki köszöni szépen két sarokra lakik a laktanyától, hazament, ott várja a családja, még ez látszólag plusz feladatokat is jelent, de mégis egy stabilabb bázis. Másodszorban ugye a gyakorlatok azok, amelyeken mégiscsak ott vannak az emberek, ahol sokat üres járat, amit a lelkész kitölthet. De hát ez is azért elég embert próbáló dolog, hogyha egyedül vagy kint Várpalotai lőtéren néhány ezer vagy néhány száz ember között. A harmadik a missziók, tehát majdnem minden missziónak vannak olyan lélektani pontjai. Ez részben a szolgált időből adódik. Rég itt vagyunk, messze a szabadság, vagy mostában nincs is minden misszióból szabadság. B változat, történik valami sérülés, haláleset, nem feltétlenül a mieinkkel, csak a szövetségesekkel. Agresszív megnyilvánulások a helyiek részéről, amelyek mind-mind elgondolkodtatják az embert élet és halál összefüggéseiről, akkor is megőrül a lelkipásztori igény. Ami részben persze feltölti az embert, mert egy civil gyülekezetben azt mondani, hogy nekem a Kemperhausban volt 17 katonám, havonta egyszer mentem, és sose jött több mint 15 istentiszteletre, és kevesebb, mint 13, akkor polgári gyülekezetben itthon ez egy vágyálom, elérhetetlen arányszám, de hát ez mind a rendkívüli helyzet is generálja. De az is biztos, hogy bizonyos missziókban, főképp Afganisztánban Ezek felerősödnek, ezek az igények. ezek felerősödnek, és az állományon lévő pszichés nyomás feldolgozásában a lelkésznek is nagyon nagy szerepe van, ami persze mindig azt is felhozza, hogy na, akkor a lelkészt kipásztorolja kint. Tehát én amikor kint voltam fél évet, akkor a néhány száz magyar katonám, akik gyakorlatilag egész Afganisztánban elszórva voltak, leszámítva a Polekomri bázist, aminek volt saját lelkésze, meg a mellette lévő kiképzőcsoportot. A északi régióban lévő összes lelkész való törődés is még az én osztályrészem volt, ami azt jelentette, hogy másfél Magyarországi területen rögdöstem a norvég és a német, a holland és az észt és a magyar és a horvát és Katonák között. lelkész kollégákat támogatva, hogy majd ők aztán a katonáikkal. Tehát ez is egy izgalmas kérdés. Akkor gyakorlatilag, ha jól értem, bocsánat, hogy a horvátokon akadtam fel, ha szabad így fogalmazni, akkor ezek szerint így misszióban, távolabbi püspökként, meg nem csak protestánsokkal kellett foglalkozniuk, hanem katolikusokkal is. Katonai logika azt mondta, hogy én voltam mind egyházi, mind katonai Igen. ranglétlákon a legmagasabb lelkész, ergo fogjam őket össze. Ennél fogva a katonai berkekben, mondjuk missziós körülmények között az ökumenia az így csodálatosan meg tud valósulni. A misszió, legalábbis a magyar tapasztalatok, meg a kelet-európaiak azt mondják, hogy teljesen alátámasztja a reformációnak azt a fölismerését, ami az anyanyelv fontosságáról szól. De ugye a katonai bajtársias, most elsősorban a katonai bajtársiasság, ez kvázi azon körülmények között távol az otthontól felerősíti az ökumenia törekvéseit. Nem. Ennyire nem magas szintű a dolog, hanem arról van szó, hogy a magyar katona felekezettől függetlenül eljön a magyar Isten tisztelete, mert az az anyanyelvén zajlik. És nem megy el a horvát misére a katolikus, vagy a finn evangélikusra az evangélikus, mert nem fogja érteni, és még az amerikainak az angoljára sem megy el, ha talán jól tud angol, hanem eljön a magyarra. Tehát ha az adott missziónak egy evangélikus papja van, és a 70 emberből ott van 15,
akkor tudhatja, hogy ebből vele együtt max. 3 evangélikus van. Értem. 4-5 református és többi katolikus. És persze ez egészen durva számok, tehát hogy és ha a tábori lelkész katolikus, akkor a protestáns is a magyar misére fog menni, mert érteni szeretné. Nagyon elkötelezett, és nagyon jó nyelvkészséggel rendelkező ember kell, aki azt mondja, inkább elmegyek a francia misére, vagy a német Isten tiszteletre. Tehát itt az ökumeni szép ív, amit felrajzoltál, de az idealizált. Értem. Viszont A kollégák között viszont az magától értődik, hogy nekem volt amerikai rabbi, beosztottam, ha úgy tetszik, tehát akivel koordináltuk a munkát, és ez teljesen jól ment. Szóval itt a misszióval kapcsolatban fogalmazódott meg egy olyan kérdésem, hogy olyan körülmények között, ami egyfelől a mi kultúrkörünkből már nincsenek ilyen jelenetek, amiket itt Afganisztánban vagy Irakban lehetett látni. Tehát emberpróbáló körülmények, azon kívül távol az otthontól, ráadásul ide ezeken a helyeken jó és rossz értelemben is adott esetben az iszlámmal konfrontálódva, ezek a keresztény gyökerű katonák lelki gondozási igénye erősödött esetleg emiatt is. Vagy mondjuk az Isten tiszteletre járó hajlandóság. Tehát ugye a misszióink nagyon nagy része az a keresztény-iszlám kultúrák töréspontja. Bosznia, Koszovó, Ciprus, Sína, ha akarom, igen, Irak, ha akarom, igen, Afganisztán biztosan, hogy nem. Én nem gondolom, hogy az iszlám jelenlét miatt volt erősebb az, hogy Isten tisztelet akar jönni, hanem rendkívüli helyzetben van kemény klimatikus viszonyok között. Tehát ugye a sivatagban délben 40 fok van, az azt jelenti, hogy éjszaka nem lesz fagypont. Ez a Gauss-görbe ekkora amplitúdóval, de lehet színusz hullám is, tehát ki mit rajzol, ekkora amplitúdóval igénybe veszi az embert. 20 évesen is, 30-40-50 évesen valószínűleg még inkább. Az, hogy az elhelyezés, mondjuk azt, hogy célszerű, de nem kényelmes. Tehát, hogy egy normál 20 lábas konténerben, 6,2 méter, mint egy részfúvó zenét kedvelőnek mondtam, ez a kontra F hossza lenne egy orgonasítban. Bocsánat, a szubkontrái. Egy ilyen konténerben lakik 4 legénység, 3 tiszthelyettes, vagy 2 idős tiszthelyettes, 2 fiatal tiszt, 1 főtiszt. És ez az ön esetében is így volt, mármint, hogy tábornoki minőségében is így kell osztozni a... Hát utána mondtam, hogy 1 főtiszt. Értettem. Azért az általában így volt, de Kabulban a reptéren az állandó szállásomat azt a segédtisztemmel együtt. Ez még mindig jobb volt, mint az amerikai, akik egy nagyon érdekes logikát követtek. Azt mondták, hogy más az élettempója a 20, a 30, a 40, az 50 éveseknek, tehát ezekből szerveztek 20 fős sátrakat. Ez olyan, mint az oldalban a vegyes csoportokon? Nem, mint a tiszta csoportok. Ilyen, így külön szedve. Igen, de most amikor van 20-50-es, tök mindegy, hogy főtörzs vagy őrnagy, ebből csak 15 horkol, életkorának és a rendkívüli klímának megfelelően, akkor azért elég sajátos lehetőségek vannak. Az étkezés is néha igénybe vette az embert. Kezdve attól, hogy 40 fokban nem biztos, hogy a megszokott európai szénhidrátus táplálkozás, vagy az amerikai fast food az, amire leginkább szükséged van. Tehát ezek látszólag, láttam azért a bakancsos egyenlő kényelme és vagy kényelmetlensége is megint csak egy olyan dolog, hogy egész nap derékszíj, vagy egész nap ott az oldaladon az oldalfegyver, ha jobb esetben csak a weapon ready, de nagyon sokszor a weapon loaded állapotban
Tehát ezek azért mind-mind olyanok, amik összeadódnak. És ha 3 vagy 4 ember, aki egy konténerben vagy lakóblokkban van, nem azonos életritmusban van. Tehát az egyik most jött meg a 12 vagy 24 órás szolgálatból, és érthetetlen okok miatt aludni akar. A másik most készül egy szolgálatra, és megpróbálja a technikáját rendbe rakni. A harmadik pedig az eléggé gyenge wifi-n kommunikálna az otthoniakkal. Negyediket most még ne is gondoljuk el. Már konfliktusok alakulnak ki, tehát ebben persze a lelkész tud valami programot kínálni, vagy ezekben ez segíthet, de nem fogja mind megoldani. Az, hogy a posta olyan tempóban jön, ahogy jön. Tehát ugye mondjuk Afganisztán bizonyos részén a német tábori postával egészen jól lehetett levelezni. Magyarországban. Bementem és feladtam bármit, akkor az odajött, és ha megadtam a német, mint Düsseldorf, Darmstadti irányítószámot, és rá volt írva, hogy Camp Marmor, akkor az egy héten belül odaért. De mégiscsak és még mondhatnék egy-két ilyen dolgot, hogy azért a táborban éjszaka kilépsz a házból, nagyjából csökkentett világítás van, tehát balesetveszély, mert mégse világítsunk, hogy hétfiak ide előjöttek, ugye ez egy teljesen érthető dolog. Ha olyan rendkívül esemény történt, ami ismerősebb, most itt az ismerős lap nem feltétlenül személyes, de magyar katonával ugyanezen a hadszíntéren, és mondjuk komolyabb volt, mint egy sportbaleset, vagy olyan német, angol, skandináv valaki, ami táborunkban volt, akkor ezért az mindig megrázta az embereket. Ez oda csapott, de ide is csapott volna. Nyilvánvaló, hogy voltak ilyen igények, nyilvánvaló, hogy karácsony környékén, aki nem tudott hazamenni, azt távolét viselte meg. Vagy azt, ha valaki azt vette hírul, hogy az itthoni partnere bevonta a várakozást. Mert azért erre is van példa persze. Igen. Hogyan lett önből tábori lelkész, illetve volt-e olyan isteni kegyelmélmények például, amit nem élt volna akkor, hogyha nem választja ezt a szolgálatot? Persze, nyilván csak akkor, hogyha ez egy olyan eset, amiről beszélhetünk. Nyilvánvaló. Tábori lelkész az úgy lettem, hogy amikor 90-es évek közepén, mondjuk 95-ben Győr helyőrségben nem jutott protestáns lelkészi állás, akkor a két egyház elosztási rendszerében az jött ki, hogy Győrbe evangélikus kell, akkori parókus lelkészek közül egyedül én voltam életkorban. Ennek megfelelő egyedül én voltam, aki volt katona, tehát mondjuk úgy tudta, hogy a 10-es és az 1000-es között nem az a lépték van, mint a matematikából következne. És akkor én lettem a kisegítő tábori lelkész, az azt jelentette, hogy a Győri határőrigazgatóságban, a Likócsi laktanyában akkor állomáshozó minimum 4 nagy alakulat, légvédelmi tüzérezred, műszaki ezred, felderítő zászló, elektronikai század, sőt, egy vegyes raktár, meg egy M-törzs, tehát még sok minden plusz a katonai kollégium, de ez mind a győri igazgató lelkészi feladataim mellett még aktív szabadidős tevékenységként. És aztán jött egy pillanat, amikor az állam úgy döntött, hogy a következő tábori püspök az legyen evangélikus, és akkor az egyházi előjárók engem jelöltek. Bizonyos elvárások alapján, hogy vezetői gyakorlat, nyelvtudás, stb.
Élményekről én nagyon sok missziói területen jártam, tehát Koszovó, Bosznia, Ciprus, Sínai félsziget, Afganisztán. Ezek mindegyik, ezek a fél éves ciklusok? Nem, Afganisztánban voltam fél évet, a többiben vagy kimentem a kollégát látogatni, vagy a Ciprus és Sína esetén kimentem 2-3 hétre, mert nem volt lelkész, hogy legalább a Ciprusban legyen látogatás, ott akkor sikerült az akkori hadművelettel egy olyan megállapodást kidolgozni, hogy 50 és 100 között évente 3-szor, 20 és 50 közt évente 2-szer megyünk látogatni. Nevesíthettük volna úgy, hogy az egyik az a Ciprus, másik a Sína, mert a nagyságrendnek csak ezek feleltek meg, és hogy az egészen kis megfigyelők, mint Nyugat-Szahara, ahol hatalom, Libanon, ahol szintén annyian, ott nincs lelkészet, legfeljebb interneten tartjuk a kapcsolatot. Hát mondjuk a Szent Katalin kolostor, ugye, ami a sínai félsziget egy prominens hegy, a legendák szerint Mózes csipkebukra van. Igen, azért ez egy elgondolkodtató érzés. Ami mondjuk számomra csalódás volt ezeken a helyeken, az ember azt hitte, hogy a minden civilizációtól távol, minden fénytől távol, majd éjszaka a csillagos égnek az a változat, amit mi Közép-Európában már nem tudunk elképzelni a fényszennyezés miatt. De kiderül, hogy 30 fokos szögben a légszennyezés miatt nem fog semmit látni. Tehát ez egy ilyen elgondolkodtató volt, hogy az ember hatása a környezetre milyen. Persze volt olyan élmény is, hogy mondjuk egy nemzetközi szenteste Afganisztánban sok nyelven, több száz emberrel is mennyire felemelő lehet. Olyan körülmények között. Igen, egy helikopter hangárban, ami ki van takarítva egy színpadban, és világítás és hangosítás. Tehát ugye azért az érdekes, hogy a missziók jelentős részében egészen komfortos, nem kényelmes körülmények közt éltünk. Persze volt olyan is, hogy úgy repültünk, hogy a repülőgépnek 2 hajtóműve megállt, ennyi volt összesen, de egy másfél perc siklás után újraindult, tehát ez is egy ilyen elgondolkodtató élmény. A tavalyi évi népszámlálási adatok meglehetősen lesújtóak az egyházak vonatkozásában, így a evangélikus egyház vonatkozásában is. Illetve még ha igyekeznek is erősíteni és emelni a Magyar Honvédség minbuszát, nekem a személyes tapasztalatom azért az, hogy mind az egyházak, mind pedig a Magyar Honvédség, a magyar társadalom tudatában talán nem a legelőkelőbb helyen vannak. Én a kettőt külön dimenzióban gondolnám. Igen, itt a kérdés arra szeretne vonatkozni, hogy miután ez a két nevezők szervezetnek ennyire mélyen dolgozik együtt, a maga szervezet béli hiányosságaival együtt, mint ahogyan tudnak egymásnak olyan kiegészítéssel szolgálni, hogy mondjuk, amire egyébként úgy gondolom, hogy mind a honvédségnek, de mondjuk az evangélikus egyháznak egészen bizonyosan nagy szüksége van egyfajta megújhodásra, hogy közelebb tudjanak kerülni az emberekhez, és közelebb vinni a... Na, tehát a kérdésed első része a népszámlálási adatok. Ez most azért, bocsásson meg, ezt csak azért tettem hozzá, mert most nem feltétlenül a népszámlálás szeretett volna a kérdés lényege lenni, hanem mint egy olyan tendencia, ami lefelé visz és fogyást mutat. Ez világos. Minek okán közelebb kellene tudnunk vinni az egyházunk és Krisztus ügyét az emberekhez. Mint ahogyan egyébként most itt arról beszélünk, hogy idestova 20 éve nincsen sorkatonaság, és a ifjabb generációk, több mint 20 éve nincsen sorkatonaság. Tehát ma már az emberek
nagyon ritkán látnak az utcán egyenruhás konvédet. És kikopott a tudatból, hogy egyáltalán létezik, és ha pedig nem kopott ki, akkor pedig nem feltétlenül a legjobb véleménnyel vannak róla. Kell egy árvíz is mindig javul. Igen. Persze a népszámlás annyit hadd mondjak, hogy ha abszolút számokban nézzük, akkor az egyházfogyás az rendkívül meredek. Igen. De ha relatív számokban nézzük, hogy a fogyó társadalom hány százaléka vallja magát egyik közösségnél vagy másiknál, akkor ez egy lényegesen kisebb méretű fogyás. Hiszen abban a nógrádi faluban, ahol ma 60-an laknak, és ebből 50 evangélikus, ez százalékosan ez az arány ugyanolyan jó, mint 20 éve, amikor még 180-an laktak és 150-en voltak evangélikusok. Csak elvándorlás, meg nem születés, stb. Stb. Tehát ez azt gondolom, egy nagyon fontos pont. Másik pont az, hogy az egyház fogyása mind a Budapesttel együtt 20 megyében markánsan mérhető volt, ugyanakkor a gazdaságilag jobban prosperáló régiók, tehát Vas, Győr-Sopron, Budapest, Pesti agglomeráció, akár Komárom megyét is mondhatnám, vagy Fejér megyét. Ezekben ez a fogyás lényegesen kevesebb, mint a gazdaságilag leszakadóbb vagy leszakadottabb régiók. A részünkről mondjuk legyen Torna-Baranya vagy Nógrád. De ez éppen az elvándorlás. Éppen így van, tehát azért van az, hogy amíg az ország egyik részében az iskoláink azzal küzdenek, hogy nincs gyerek, nem csak evangélikus gyerek, nincs gyerek az adott településen, addig mondjuk a Hunyadiban, Sopronban a túljelentkezés okoz, már nem is biztos, hogy csak kellemes problémát. Tehát ezt azért érdemes hozzátenni, hogy van egy ilyen jellegű különbség, amikor azt mondom, hogy van 250 gyülekezetünk formálisan, ebből 20 valamennyi a rendszerváltás óta létrejött, nagy részt, nagyvárosok, elsősorban Budapest, de akár Győr agglomerációjában is. Ami pedig fejlődést mutat. Ami egy másik fajta fejlődést vagy átrendeződést mutat. Most ez a csapataink arcon átrendeztük és kiegyenesítettük, ugye ez a visszavonulásnak volt a diszkrét bejelentése néhány évtizeddel ezelőtt. Tehát én azt gondolom, hogy az egyház ott fog működni, ahol emberek vannak. Tehát kiürült falukban nem marad lelkés sem, mert önmagának ne prédikáljon. Tehát van olyan település, ahol vannak gyerekek is, érdemes az oktatásra, hitoktatásra energiát koncentrálni. És van olyan település, ahol azt mondja a polgármester, hogy a 182 lakosból 3 óvodáskorú van. Már hiába alapítanánk egy óvodát. Nem kérdés. Csoportdinamikailag is probléma lenne, a finanszírozás és egyéb varázsszavakat már ki sem mondjuk. Tehát ez mondom, hogy ez azt jelenti, hogy nem a kereslet-kínálat kapcsolata, de ha az emberekhez akarunk szólni, ott lehet hozzájuk szólni, ahol ott vannak. Talán a kérdésem elgondolatlannak tűnt elsőre, azt mondjuk, hogy tegyem hozzá, hogy arra gondolok, amikor a két, és még egyszer idézem magam, szervezet együttműködésének a fontosságát szeretném, mondjuk úgy kiszedni ebből is, tényleg nem akarom beválaszolni, hogy egyet tudom. Arról beszélek, hogy a honvédség, legalábbis az általam ismert, hivatott honvédek jó része már vagy felmenői okán, felmenői sora okán, mert katonák voltak az őseik is, jelentkeztek erre a szolgálatra, vagy élnek ezzel az elhívással. De nagyon sokan ezek közül már valamiféle, akár hagyományőrzőnek is nevezhető csoportosulás tragédiát is, most nem feltétlenül a katonai hagyományőrzésre mondom, hanem mondjuk imitációs művészekre. Tehát nem egy közösségi élményből mennek honvédnek, nagyon sokan az általán ismertek közül, és amire az egész kérdés szeretne vonatkozni, az az, hogy ez a két szervezet
egymást a tábori lelkészi szolgálaton keresztül erősítve és támogatva tud-e egy olyan, mondjuk így csúnyán fogalmazva csapás irányt megvalósítani, ami hozzásegíti mindezen szervezeteket ahhoz, hogy a társadalom szemében elfogadottabbak legyenek, vagy közelebb vigye őket hozzá. Milyen módon biztos, hogy van. Még hadd tegyem hozzá, hogy tehát azért az országnak a gazdaságilag jobban prosperáló részénél, és ezek a tapasztalatok inkább a ténylegesek, mert a másik országrészből, Igen. mert a másik országrészből a katonasághoz érkezők munkát keresnek. Igen. Egyszer azt mondja nekem valaki egy vidéki labdának konyhájában, tábornokul. Az én falumban 2 dologból lehet választani. Katona leszel, vagy csempész? Más? Nem nagyon adódik. Tehát én azt gondolom, hogy azt is látni kell, hogy van egy olyan rész, aki azért ír alá 5-8 évet, hogy 3-4 misszióban azt a tőkét is, most nem társadalmi tőkéről beszélünk, hanem Marx után egészen szabadon a pénzről, megszerezze, amivel a saját egzisztenciáját, mint kisvállalkozó. Tehát számukra ez nem elhivatás, hanem ez egy feladat, amit igyekszik tisztességgel megcsinálni, de nem olyan katona, hogy ezt a régi szót idézem. És ez nem csak fiúkra, ez lányokra is érvényes, hogy ez a sok kevésbé fényes lehetőség közül még ez az egyik legstabilabb. Tehát itt a hadseregnek is van egyfajta értékrend közvetítő lehetősége, amit akkor tud betölteni, ha mondjuk az ígéreteket, meg az adott szó fontosságát komolyan is veszi. Tehát valakit kiküldök egy misszióba ezzel a kondícióval is, mire visszajön, megváltozott, és nem az előnyére, az nem lesz lelkesítő. Ilyen példák is voltak már. Tehát ezt érdemes hozzátenni, hogy van egy ilyen vetülete is a képnek. Én azt gondolom, hogy a nagy szervezetek együttműködése az mindig formális. Tehát a tábori lelkészi szolgálat arra jó, hogyha valamelyik gyülekezetet érdekli a kérdés, akkor azt mondja a püspöknek vagy püspök helyettesnek, hogy küldj már valakit, aki egy előadást tart, szeretetrendbészséget tart róla, hogy milyen, hogy lássuk. Amivel közelebb kerül a magán a honvédség is az emberekhez. Így van, de nem biztos, hogy ennek az a felelőssége vagy küldetése, hogy toborozzon. Igen. Vannak katonai iskolák. Ezt nem is feltétlenül így érted. Ja, tudom, csak én ezt szeretném, mert a katonai részről volt ilyen, de nem tudom, hogy ez nem így működik. Tehát én fölmegyek egy szószékre, akkor nem fogok toborozni, nem ez a dolgom, nekem ott más a dolgom. A másik, hogy... Bocsánat, de mégis tábori lelkészként nem csupán csak is idézőjelben mondom, csupán csak annyi a dolga, mint egy civil lelkésznek. Tábori lelkészként, ha már ezt így szóba hozta, akkor mi az a... Jó, de ha én most egy civil gyülekezetről beszélek, tehát ha meghív akkor az Isten igéjét hirdetem, pont. Igen, de ha a tábori lelkész minőségében hívják meg önt azért, hogy itt gyakorlatilag ön által... Nem. Én azt gondolom, hogy egy börtönlelkészt azért hívok meg, hogy Csabikán beszél arról, hogy hogyan kell mackót fúrni, hanem arra vagyok kíváncsi, hogy egy adott szociokulturális közegben szolgáló lelkész személyiségen keresztül, hogy szólítja meg az evangélium gyülekezetet. Tábori lelkésznél ugyanaz egyetemileg, bárkit mondhatsz, kórház lelkész. Igen, itt... Tehát én azért azt gondolom... Az előadás, ahogyan az... Oké. Lehet más, de adott esetben ez visszafelé is úgy megy, hogy a tábori lelkész az egyfajta erkölcsi vagy morális tanácsadója a parancsnoknak. Ugye ne felejtsük el, hogy normál esetben a tábori lelkész azon kevés emberek egyik alattanyában, aki nem a parancsnok alá rendeltje. Tehát akinek a véleménye, az a parancsnokot elgondolkodtathatja, mert
nem azt mondja, hogy március 11-e van, holnap osztanak jutalmat, akkor annak függvényében, mert én úgy hallok neki, mert nem azért beosztottam. Tehát nem egy ilyen pozícionálás kedvéért mondja a véleményét, ahol adott esetben a rendfogazati különbségnek sincs akkora szerepe. Tehát mondjuk az orvos hadnagy mondja kint a koszovói misszióban, hogy bármennyire is szerettetek volna csülköt enni, azt nem lehet megfőzni. Ne ide nézzen, fiam. Nem számít. Tehát a vélemény az egy szakmai véleményt jelent ebben az esetben, és azt gondolom, hogy itt a lelkésznek a véleménye adott interkulturális kérdésekben lehet irányadó vagy segítség. És milyen tapasztalatod volt ilyen eset, ahol megszívlelt a parancsnok véleményét? Én emlékszem, tudott lenni hogy vezérkari értekezletre, amikor arról volt szó, hogy a nagy, akkor éppen földlévő tiszthiány miatt a diplomás tiszthelyetteseket elő lehet léptetni tiszti rangfokozatban, akár életkornak megfelelően, és akkor azt mondtam az értekezletnek, hogy számomra az egy nagyon sajátságos pszichés helyzet, hogyha valaki egy kis laktanyában zászlós, van egy egyetemi diplomája, tehát kapásból előléptethető a nagynak, és így a 38. helyről előreugrik a 6-ra. Mi lesz ezzel az átugrott csapattal a viszonya? Akik miután senki nem angyal, nyilvánvaló voltak, lehettek konfliktusok, súrlódások. Tehát én azt gondolnám, hogy aki ekkor eltugrik, az ugorjon még nagyobbat egy másik helyőrségbe, ahol ezek a konfliktusok nincsenek meg, magyarul a későbbi konfliktus kezelésnek az igényét csökkentjük. Ezt az akkori vezérkari főnök másodperc után elfogadta. Tehát azt gondolom, hogy ez is egy a sajátságos szempont, amit egy lelkész adott esetben egy püspök képvisel, az gazdagíthatja a döntéshozatalt. Azt a lelkésznek kell előkiképzést vezetni. Előző megosztjuk a véleményem, és stratégiai szerintem nem. Nagyon szépen köszönöm püspök úr, hogy fogadott. Nagyon élveztem a beszélgetést, és nagyon sok értékes információt tudtam meg. Örülök neki.